több szónak az összefoglalása tulajdonképpen az eleváció az egyik, hogy kiemelkedővé válik. Vannak egyéb ilyen jelek, amik már ebben az ABCDE szabályban nincsenek benne, ez amit már említettem, a viszketés, vagy kivérzik, erodálódik, az is az E betűhöz kapcsolódik, tehát ha kisebesedik, akkor mindenképpen érdemes bőrgyógyásznak megmutatni. Közben érkezett egy nézői kérdés, hogy szemben miként alakulhat ki a melanóma, mert sajnos ez is előfordul, és elég nehéz a diagnosztizálása, úgy tudom. Igen, és hát az egyik legveszélyesebb forma. A szemben is sajnos kialakulhat, hiszen ott is van melanin, és innen ez kiindulhat. Sajnos észrevenni is nehéz. Szemészeti szakterület egyébként a szemmelanómájának a felismerése, de ha bármiféle foltot látunk, vagy valamilyen látáskiesést, vagy fájdalmat érzünk, akkor mindenképpen gondolni kell arra, hogy valamilyen új elváltozás keletkezett, amit szemészeten meg kell mutatni. Azt tudjuk, hogy a melanoma egy nagyon agresszív betegség, nagyon hamar képes és távoli szervekbe is áttéteket adni. Tehát sokszor egy pici bőrtünet tulajdonképpen már nem adhat okot megnyugvásra, mert lehet, hogy már távoli szervekben több áttét is van. Úgy minden igaz, akkor a legbiztosabb mód, persze ha műthető, akkor a sebészeti kimetszés mind a szövettan szempontjából, erről pár szót. Így van. Nem csak a melanóma, hanem már a szabálytalan anyajegyeknek a szakszerű eltávolítása és a kimetszés. A bőrgyógyászoknak, amikor a diagnózist felállítják, akkor az a feladatuk, hogy elkülönítsék, hogy ez már valószínűleg egy melanóma, és akkor annak megfelelő műtéti szabályok szerint távolítják el, vagy még csak egy szabálytalan anyajegy, amelyet kevésbé radikálisan kell operálni. Hogyha felmerül a melanómának a gyanúja a szabálytalanságból adódóan, akkor egy nagyobb úgynevezett biztonsági zónát kell tartani a műtét során, és ha a műtét után a szövettani feldolgozás megtörténik, akkor a szövettani paraméterekből tudjuk, hogy ez a melanóma mennyire előrehaladott állapotban volt. Ha ez egy frissen indult, és még nem agresszív, tehát még nem túlzottan kiterjedt, nem rossz paraméterekkel bíró melanóma, akkor maga a műtét már kuratív, tehát kivettük a melanómát, és meg is oldottuk. Ezért van nagyon fontos jelentősége ennek a másodlagos prevenciónak, a szűrésnek, hogy minél előbb vegyük észre a friss melanómákat, akár anyajegyből indult ki, akár étbőrből, mert ha operáltuk, akkor az egyben meg is oldja a problémát. Ez az esetek hány százalékában van így? Tehát ez az optimális esetű egyre nagyobb százalékában, egyre nagyobb arányában. Ez mind attól függ, hogy milyen széles körű a tájékoztatás, és mennyire jó a szűrővizsgálat. Szűrővizsgálatról pár szót, mert dermatoszkóppal történik, úgy tudom. Így van. Hogy zajlik? Hát ma már egy egyszerű megtekintés alapján diagnózist felállítani nem szabad. A dermatoszkóp egy olyan eszköz, egy olyan kis kézi mikroszkóp tulajdonképpen, amit úgy helyezünk a bőrre, a bőr felületére, az anyajegyekre, hogy egy kis olajat cseppentünk alá, és mint az immerziós mikroszkóp, tökéletesen légmentesen belát a felső rétegekbe. Ezen van egy milliméter skála is, tehát a nagyságot is pontosan le tudjuk mérni, és látjuk az apró részleteket. Ennek megvannak a megfelelő szabály, hogy mit kell nézni, milyen változásokat, és mit kell ezen megszámolni, vagy milyen adatokat kell pontosan megadni. Általában fotóval rögzítjük azokat az anyajegyeket, ha nem is mindet, de a szabálytalanabbakat érdemes fotóval megőrizni. A mai digitális technikának köszönhetően ez nem nagy kihívás, akármennyi anyajegyet le lehet fényképezni, csak jól föl kell térképezni, hogy melyik anyajegy volt az, amit lefotóztam, hogy utána pontosan tudjuk. Hát akinek van 50-80-100 anyajegye, azért ez nehéz. Tehát először egy olyan fotót kell készíteni, amin van egy átnézeti kép, és aztán föltérképezzük, hogy ez hová esett. Kezelés a melanomának, tehát a rosszabbik eset, hogy esetleg már áttétek vannak. Nyilván a tumorparaméterektől függően van szüksége a kezelésre, a sebészi kezelés. Előfordulhat, hogy a kimetszés után egy úgynevezett reoperációra van szükség. Az azt jelenti, hogy ki kell terjeszteni a műtétet. A reoperáció mellett a rámutató nyirokcsomónak az eltávolítása
az egy bevált gyakorlat hosszú időn keresztül, ez volt az irányelv. Ez azt jelenti, hogy a legközelebbi nyirokcsoma, amely nagy valószínűséggel szűrte ezt a rosszindulatú daganatot, aztán lehet a regionális nyirokcsomók eltávolítása, teljesen, igen. Tehát az összes nyirokcsomó eltávolítása, emellett interferonkezelés, szintén a tumorparaméterektől és az inváziótól függően, valamint a kemoterápia. Milyen hatékonyságot mutat a kemoterápia, meg az interferonkezés, mert én azt olvasom, mérsékelten hatásosak a metasztézia, tehát már az átétek képződések esetén, de doktornak mi a sugárterápia a kemoterápiával kombinálva bizonyos esetekben jó. Az én tapasztalatom az, hogy tekintettel arra, hogy a mi rendelőnkben elsődlegesen a szűrésre és az elsődleges anyajegy eltávolításokra, vagy a melanoma eltávolításon túl már az onkológiai intézetekkel való együttműködésre helyezzük a hangsúlyt. Tulajdonképpen a kezelés további része az már nem a mi kompetenciánk, az ott zajlik, de visszajelzéseket természetesen kapunk a páciensektől. Én azt tapasztaltam, hogy az interferonkezelés jó hatékonyságú, ez önmagában természetesen nem a legsúlyosabb esetekben alkalmazható, és a mielőbbi felismerés és a radikális műtét az, ami a leginkább eredményes. Milyen tisztelt Hölgyeim, Uraim, hallottuk dr. Varjú Gábor bőrgyógyásztól a legfontosabb paramétereket, hogyan lehet felismerni a melanomát, mi az anyajegyek jelentősége, ugye, hogy 70%-ban és 30%-ban, ugye 70%-ban jönnek, ugye maguktól fejlődnek ki a különböző behatások, következő 30%-ok pedig anyajegyekből. Mire kell figyelnünk, hogyha ilyen elváltozásokat látunk, a legfontosabb, amiben az ő intézete tényleg vezető, hogy a megelőzést és a szűrést és a nagyon gyors sebészi eltávolításnak ők hogy úgy mondjam, a specialistái hazánkban, de nagyon lényeges, hogyha beszélgetünk majd az adásunk második részébe, pár perc múlva a bazaliomáról, ami szintén sajnos hazánkban is egyre gyakrabban fordul elő, úgyhogy ha ezzel kapcsolatban kérdéseik, problémáik vannak, 061877 0599-es telefonszámon, vagy pedig a 0630 444 4404-es SMS számon tudnak elérni, és a szünet után várjuk Önöket szeretettel. Sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, azokat is, akik most csatlakoztak adásunkhoz, bőrrákról, bőrbetegségekről, főleg melanóma, bazalioma, spinalioma, lajkoplákia, stb. Erről fogunk beszélni, respektíve beszélgettünk. Nagyon értékes információkat kaptunk dr. Varjú Gábor bőrgyógyász szakorvostól, aki elfáradt ide a stúdiónkba, de mielőtt elkezdenénk a melanóma és a szolárium a különböző oki-okozati összefüggéséről, a bazaliomáról és más elváltozásról beszélgetni, szólítom Erzsébetet, kezi csókolom. Jó napot kívánok! Nekem két kérdésem lenne a doktor úrhoz. Egyik az, hogy mi nekünk van egy ilyen, az unokámnak, aki most 18 éves, ilyen, hát anyai egyszerű dolog, babnyi, borsónyi, így a váll és a nyak között, és a szeméremtest fölött egy olyan 5 forint nagyságnyi. Na most évente ellenőriztetjük, de legutóbb nem az a doktornő volt, aki ott szokott lenni, és azt mondta, hogy hát menjünk el majd és vetessük le, tehát hogy operáltassuk ezt le, de hát előtte a doktornő, aki szokott lenni, ő meg nem mondta nekünk ezt, hogy ezt csak mindig ellenőrizte, jó, nem mozdult sehova, és hát most az lenne az egyik kérdésem, hogy leoperáltassuk-e ezt a gyereknek itt a szeméremtest fölött, vagy hagyjuk, ha nincs vele semmi gond. A másik, a szemében is van egy pici folt, amit legutóbb szemüveg felírásnál vett észre a szemész doktornő, egy picike kis pont, de azt mondja, őt nem zavarja ez a látásba, bár távollátó szemüvege van a táblához, meg középiskolás, hogy azt megnézessük-e, vagy azt, ha ki lehet-e operálni a szemből, vagy mit csináljunk, mit évők legyünk. Ennyi lenne a kérdésem, köszönöm.
A második kérdésre adnám először a választ, és egy kicsit rövidebben intéznénk el ezt a választ. A szemben, ha ilyen pigmentált elváltozás van, ami feltűnő, akkor mindenképpen javasolt a személyzeti vizsgálat. Nagyon sok esetben ez teljesen ártalmatlan, és viszonylag gyakran fordul elő. Valószínűleg a mi szemünk, bőrgyógyászoké, szemészeké erre jobban ki van élezve, de elég gyakran látunk ilyet, és teljesen jóindulatúan évtizedeken keresztül megvan, és semmi problémát nem okoz. Tehát az ellenőrzés az indokolt. Az anyajegy, amely a nyak tájon, és a másik pedig a szeméremtest tájékán van. A vele született anyajegyek esetén szükséges azt tudni, hogy bizonyos méret fölött, esetleg későbbi életkorban azokban gyakrabban jelenik meg melanóma, tehát az ellenőrzés az igenis indokolt. Az eltávolítást azt nem szoktuk elsietni, hiszen kisgyermekeknél csak altatásban lehet egy egészen egyszerű műtétet is elvégezni, tehát a fordulópont az általában az iskolás kor szokott lenni, amikor már el lehet magyarázni a gyermeknek, hogy szépen nyugodtan fekszel itt fél órán keresztül, és helyi érzéstelenítésben egy több centiméter átmérőjű anyajegyet is nagyon szépen meg lehet operálni. Olyan területeken, amelyek irritációnak vannak kitéve, akár a ruha, ing gallérja, mondjuk a nyak esetében, vagy a szemérem tájék, comb belső felszíne, talp, tenyér, fejbőr, ahol esetleg a fodrász nem látja, vagy fésülködéskor gyakran belekapnak. Ezek mind olyan területek, ahol indokolt az eltávolítása az anyajegynek, akkor is, hogyha az egyébként nem mutat rosszindulatúságra, vagy akár szabálytalanságra utaló jeleket, tehát érdemes barátkozni a gondolattal, hogy ez célszerű lesz majd eltávolítani, de ha a kollégák azt mondták, hogy ebben semmiféle szabálytalanság nincsen, akkor nem szükséges ezt elsietni. Tehát ezzel nyugodtan lehet várni. Egyébként a gyermekeket iskolás korban kezdi el zavarni, hogyha valamilyen feltűnő helyen van egy olyan anyajegyük, amely másokon nincsen. Többiek figyelmeztetik most rá. Erre lenne nekem is egy kérdésem, hogy egy 5 centi, szóval egy 5 forintos nagyságú, azért az már egy komoly nagyság, szóval ott már azt kell mondani, hogy plastikai sebészeti ugye, eljárásra van szükség. Ahogy hallottam, erre is specializálva vannak. Hát egy-két centiméter átmérőjű anyajegyet nagyon szépen lehet helyi lebenymozgatással fedni. Hogyha nagyobb méretű anyajegyről van szó, akár az arcon, ahol azért egy picit nehezebb dolgozni, plastikai sebész kollégáknak nagyon jó módszereik vannak, akár dermatoexpanderrel történő bőrnyújtásra, ami azt jelenti, hogy a normál bőrt a bőr alá helyezett növelhető, térfogatú eszközzel nyújtjuk folyamatosan, és a nyújtás következtében ott nagyobb lesz a bőr, és amikor eltávolítjuk az anyajegyet, akkor ezzel a felesleges bőrrel tökéletesen lehet fedni. Ennek a módszernek azért nagy az előnye, mert nem egy idegen helyről kell egy szabad transzplantátumot áthelyezni, amely teljesen másképp néz ki. Tehát meg a vérellátás is vérellátás is problémás nyilvánvaló, tehát esztétikai szempontból ugye bárhonnan helyezzük át, annak a vastagsága, a megjelenése teljesen más lesz. Szőrözöttsége, stb. Szőrözöttsége, így van, de ma már mondjuk azt meg lehet oldani. De valóban a vérellátás szempontjából, ha a környezetéből sikerül épp bőrrel fedni ezt a területet, az a legtökéletesebb, tehát mindenképpen érdemes ilyen esetekben plastikai sebésszel konzultálni. És a második kérdés? Azt megválaszolta elsőnek a doktor úr. Úgy értem, az első, az most megválaszoltuk. Igen, így van. Most mind a kettőt megválaszoltuk. Így van. Viszont a szoláriummal még adósak vagyunk. Köszönjük Erzsébetnek az érdekes hozzászólását. Gondolom nagyon sokakat érintett ez a kérdés. Szolárium. Tehát megígértük, hogy ezzel fogjuk folytatni itt magunknak, mert azért ez egy olyan kérdés, amit nem lehet kihagyni. Így van. Hát a 90-es évekre datálható, hogy Magyarországon is nagyon nagy mértékben elterjedtek a szoláriumok, és egyre jobban divatba jött a barna bőrszín. És én azért beszélek a múltról, mert én úgy tapasztalom, hogy ez az elmúlt évekre már nem olyan mértékben jellemző. Lehet, hogy a szabályozások szigorúbbak, lehet, hogy egyre jobb minőségű szoláriumok vannak, ezt most idézőjelbe tettem, mert bőrgyógyász szemszögéből semmilyen szolárium nem elég jó minőségű.
De biztosan jobban figyelnek arra, hogy jobb eszközöket használjanak, és egyre szélesebb körű a fölvilágosítás a bőrrák keletkezésével, a melanómával és más bőrrákokkal kapcsolatban, amelyek összefüggésbe hozhatók a szoláriummal, tehát az én véleményem az, hogy talán kevesebben szoláriumoznak mondjuk, mint 10 évvel vagy 15 évvel ezelőtt. Ennek ellenére a szoláriumozást